Hopp, már egy fel is borul. Még egy. Hülye borulnak ezek sorban. De meg kéne állni, amíg nem? Nem kéne, hanem a borítóknak kéne Hát nem mernek oda menni. Most mindegy. Mind fölborult. Majdnem az összesnek sikerült egyszerre felborulni, sőt, mindnek. Csirály, csak a kék itt még tartja magát. Hoppá, nem indul. Tudjuk. Nem bírják fölborítani. Ezek fölborult. Csárihát, beállsz a Dacia-tal? Hallom, soha nem megy, legalább borítsuk föl. Mi van, nem megy két tenger? Nem bírják fölborítani, visszaborítani a kéket. Ez mekkora. Már alig. Hoppá! Figyelj! Nem sikerült. Majdnem olyan volt, még azok is volt, hogy Rabi van, akkor hogy sikerült is valami, ott azon a végén, bement a gödör, meg itt a két. Nem bírt fölborulni, hallod. Mondjuk egyszer csak úgy beáll a gödörbe. Szóval gyerekek nem nagyon megy. Ja, meg ott a túloldalon. Ritka tré ez a verseny. Jó lesz az. És ilyen nagy lendületből. Ugratni akarod? A borító személyzet nem gyenge dolgokat művel itt most. Nem tétlenkednek. Hallod, ezt nem bírja. Nem, valahogy nem. Jó a súlyelosztás, nem? Markó még nem lőtte be a dombot. Első borítás a fiatalnak. Most kellett volna talán eltekerni a másik életet. Ők is lepasszolnak. Ritka vagy ez a verseny. Se sebesség, semmi, csak... Na! Figyelj, jön a kamikaze! Ez kemény! Ez kemény, majdnem átment. Tökéletesen így is, köszönjük szépen. Már a repülőről jön itt a titkos kamera. Ez az esti tévéfelvételt csinálja már. Arra felé nem fogjátok tudni. Figyelj! Stretchy. De akkor be kéne hívni egy picit, hogy lásson. Ahogy Oh! kell. Azt tudja, hol van szegény. Nem állt. Jövőre Palik Laci is itt fog edzeni már. Olyan, egy ugrott. Igen. Ez a jó, azt is át kell borítani szegény. Meghalt az egyik két kis paszki is. Majdnem rágott. Igen, jön az szlovágere. Jön, kamikaze. Ez előbb-utóbb átmegy a túloldalra. Ne rövidítse a pályát. Hopp, kis piros megborult. Jó van. Koppant beirányítja. Másik oldal! Szerintem menekülnek. Oda is figyeljetek! Nem veszik észre. Na?
Aha. Nye. Na? Na? Lehet kisebbességgel. Még egyszer. Ajjajjajjajjaj. Ott egy madarászat. Kezdi. Kamikaze? Mit tesz? Előbb-utóbb elcsapja az összes borítót. Figyeld, most. Figyeld, és nem borul föl. Meglökték, Geci. Meglökték, hogy fölboruljon, bazzeg. Várjatok, itt kettő pont a borító személyzetében rásegítettek, ne az összeset neki adjátok. Márko, jössz egy sörrel a borító személyzetnek, mert különben nem borultál föl, ha nem löknek rajtad egyet. Szerintem azt fog nyerni. Márko! Neki is oda az ére kéne rászaladni, az jó kemény. Ha megint nem sikerült? Márkónak van még mit tanulni. Szerintem Márko az nem. Azt hiszem, a Kispolszkiban ülő sofőrök egy darabig nem mennek Vidám Parkba. Várjál. Hihetetlen élményeket tudnak szerezni Dodge-eminek. Ugyan de még mindig megvannak a lábái. Jö, ez mekkora volt, bazzeg. Kézzel meglökték. Kopi rávezetően a lajra. Megállt, bazzeg. Tudjuk, meg nem megy a pont az autóba. Az a baj, hogy mindig visszaszedi a kormányt a végén. De miért nem megy? Hallod? Bazzeg. Jó, játsz. No, elállt róla. Kapott is megborultak. Hülye, ezt fölrakom YouTube-ra. Hallod, mit csinál? Azt nem tudom, mit csinál. Szerintem szerződtették, hogy lemondta a dombot. De olyan tempóval jön, nem kell ilyen lenni. Bazzeg. Játugrott a sarkát. Szerencsétlen, hallod, meg kínjában már mindent Nagyon megtesz. brutálisan adja. De már mindenkinek kimutogat, hogy boruljon fel, nem? Hoppoztak rá a pirosra, nem, elfért felette. Figyelj, és akkor se borul fel, Csóri. Hallod, ez annyira szenved. Lökjétek már föl! Borító személyzet, borítsa föl! Hopp! Nem látod a kúszát. Hülye, majdnem elbaszta a borító személyzetet. Figyelj, jön meg ilyen piros, kamikaze. Látod, lassan is fel lehet borulni. Jön a kamikaze. Juhú! Ja. Szerintem nem csinált még ilyet. Azt mondja, elég volt, nem küzdött tovább. Ja, meg jön még egy kör. Gyerünk! Hopp, sikerült! Ennek jobban örülünk, mint az összes többinek. A többiek csak úgy borulnak, ahogy kell, de a Márko az úgy nagyon meggondolja. Nagyon, nem csak úgy fut. Ha ő felborul, akkor ez egy nagyon kidolgozott felborulás. Igen. Bennem a 200 kilométer. Annyit mentek körül. Így ugye! Igen, nem volt szóval, hogy is elég volt, hogy
Csak látszik rajta. Vigyázz, vigyázz. Mi, meglökte a másikat, hogy mi volt? Na olyan volt, nem? Eltukolja a másikat. Hajrá, Márkó! Kérem a közönséget, hogy egy utolsó nagy szurkolásra vegyük rá még a Márkót, hogy fölkerüljön. Hajrá, Márkó! Márkó! Üres a pálya! Márkó! Tiéd a pálya! Tiéd a pálya! Csóri.